szeretettel köszöntöm Önöket március 15-i ünnepélyünkön, mellyel az 1848-49-es szabadságharc emlékének tisztelgünk. Március 15-ét immár 176 éve a magyarság minden évben megünnepli. Kokádát tűz a mellére, és azokra a hősökre emlékezik, akik részt vettek a forradalomban, és harcoltak a szabadságunkért, kivívták a nemzet tiszteletét, és beírták nevüket a magyar történelembe. Fogadják szeretettel iskolánk diákjainak március 15-i műsorát. Kérem, énekeljük el együtt a magyar himnuszt. Hol volt, hol nem volt, de igaz volt. Élt valahol a távoli napkeleten egy csodálatos madár. Fényesebb volt, mint a nap, ragyogóbb a szivárványnál, szebb, mint a legszebb drágakő, mert az ember örök vágyából született. Apja a szabadság volt, anyja a boldogság. Amerre a tűzmadár szállt, felszakadoztak az álomnehéz felhők, kisütött a nap, szivárvány tündökölt az égen, a szenvedők kénye megenyhült, az elnyomottak kiegyenesítették gerincüket, a megfáradtak új erőre kaptak, a nincstelenek keze ökölbe szorult. Szállt a madár szállt, napkeletről napnyugatra, és az emberek hite megerősödött, ereje megsokszorozódott. De eljött az este, és a tűzmadár szárnya elfáradt, feje a mellére bukott, szivárvány tollai megfogoltak. Elhagyta az ereje, mert minden erejét az embereknek adta. Mire az első csillagok megjelentek az égen, és felkelt a hold, a csodálatos madár halott volt. Elemésztette a tűz, amivel az embereket táplálta. De alig, hogy a belső sugarai elűzték a sötétséget, a tűzmadár újraélt. És csodák csodája, még ragyogó volt, még szebb, még gyönyörű, és az emberek egyre jobban várták, így volt az idők kezdetétől, így van mind a mai napig, és így lesz a világ végezetéig. A tűzmadárnak minden nap el kell pusztulnia, hogy másnapra újra megszületessen. És ha már nem lesz többet gazdag, és szegény, elnyomó és elnyomott, és nem úgy lesz, hogy az egyik ember túlságosan jól lakik, a másik pedig éhezik, ha majd a bőség kosarában mindenki egyaránt vehet, ha majd a jognak asztalánál mind egyaránt foglal helyet, ha majd a szellem napvilággal ragyog minden ház ablakán, akkor és csak is akkor lesz majd a földön emberhez méltó élet, szabadság, boldogság, béke, de a tűzmadár akkor is itt szállhat fel, és akkor is minden nap elpusztul, hogy holnap mind gyönyörűbben újjászületessen. Áldassék vele a forradalom! Szél vizet árasz, virágom, virágom, minden madár társad válasz, virágom, virágom. Nézzétek, mennyi virágot szedtünk, mit csináljunk ezzel a sok virággal? Tudjátok mit? Vigyük el a Petőfi szobrot, így tiszteljünk az 1848-as ősök előtt. Hát azok meg ki? Meséljetek róluk! Tudjátok, ma van március 15-e. Ezen a napon megemlékezünk az 1848-as forradalomról és szabadságharcról. Az események egyik vezéralakja Petőfi Sándor volt, ezért visszük a csokrot az ő szobrához. Tegyétek a virágot a kosárba, és vigyétek ide mesterületek is a végére. Ti is sok mindent megértetek majd, de annál az összes történelmet.
Jöjjetek ide, de először is tűzzük fel egyet a kokáblára. Másik oldal. Nektek jobb oldal. Piros, fehér, zöld, erő, hűség és remény. E három szín 1848 óta jelképezi a magyarok nemzeti összetartozását. Azóta viselik szívük felé tűzve a kokárdát, mint tiszteletünk jeléül feltűztünk. Szép kokárdát. Szép kokárdát. Hímzett. Piros, fehér, zöld. Fürge át az ujjam. Szorgalmasan öl. Gyöngyökből is fűzök, az is szép lesz ám. Színéből készül szép magyar hazám. Varrok is majd nékem olyan zászlót én, fújja a szél büszkén, március egén. Piros a vitézségé, fejre a hűségé, zöldjelzi a magyarnak minden reménységét. Háromszínű magyar zászló, de kedves vagy nékem, bánatomban vigasztaló, édes reménységem. Büszkén zeng a jelszó, délszemből jön hangzó, Isten óvjon, Isten áldjon, drága magyar zászló. Rita. Piros, fehér, zöld a zászló, álljon alá aki magyar, három színű zászló alatt, bátra szív, erős a kar. Ki a zászlót az utcára, aki ledél, mind találja, elég volt a tömlött börtön, jobbágyoknak úri földön. Rajta jókat nem, zászlón lengen élve, öljük le az ellenséget, puszton messze végre. Tudni akarjátok, mi történt aznap március 15-én? Igen! Akkor hallgassatok. Reggel a Kihoztálviházból indultak az ifjak az egyetem felé. Előbb Nyurka barna arcú fiatalember halad szigorú elszállt tekintettel Petőfi Sándor. Nézzétek, mit találtam? Egy táblat, gyertek, olvassuk el! Radere és Hegenák nyomdája. Nem érünk rá várakozni szaporán. Ha jókor van, holnap késő lesz talán. Petőfi Sándor vagyok. Az én nagy részét ébren töltöttem feleségemmel, azon tanácskoztunk, mit kell tenni. A forradalom legelső lépése, és egyszer, mint főkötelességünk szabaddá tenni a sajtót. Ezt fogjuk tenni. A nyomdához már közel 2000 érkeztek, hogy a cenzúra az osztrák császár engedélye nélkül nyomtassák ki a magyar nép követeléseit. Az Irényi József által megfogalmazott 12 pontot, valamint Petőfi lelkesítő költeményét, a nemzeti dalt. Az 1848-as forradalom egyik legfontosabb dokumentuma a forradalom követelését összefoglaló híres 12 pont volt.
Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát, cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti osztálygyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőség polgár és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereg. Közös tárviselés. Úrbéli viszonyok megszüntetése. Esküdtszék képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A katonasság esküdjék meg az alkotmányra, a magyar katonákat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlük. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. Unió. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Délutánra csak nem 10 000 ember gyűlt össze a Nemzeti Múzeum terére. Petőfi elszavalta a nemzeti dalt. A hatalmas tömeg kórusban mondta a vers refrénjét. Most ti lesznek a tömeg, mondjátok! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Talpra magyar, híja haza, itt az idő most vagy soha, rabok legyünk vagy szabadok. Ez a kérdés választatok a magyarok istenére. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldre nem nyugodnak. A magyarok istenére. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang ember, ki most, ha kell halni, nem mer, kinek drágább nagy élete, mint a haza becsülete, a magyarok istenére. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál akar, jobban ékesíti a kard, de mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk, a magyarok istenére. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez, mit ránk kentek a századok, lemossuk a gyalázatot, a magyarok istenére. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink levonulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket, a magyarok istenére. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Zúgjatok harangok, ősmagyar harangok, elmentek végre az idegen bitangok. Hirdessétek zúgva az egész világnak az első napját a magyar szabadságnak. Zúgjatok harangok az egek Istenjének, riasszátok talpra aláért nemzetem. Hirdessétek zengbe, kelepnek nyugatnak, lesz végre hazája a szegény magyarnak. Zúgjatok harangok, zúgjatok zengetek, adjátok vissza az elveszett hiteket, hirdessétek zengve északnak és délnek, örömünnep ez az egész magyar népnek. Zúgjatok harangok, zengetek, bongjatok, harangozzátok be a szép magyar holnapot. Zúgjatok harangok, zúgjatok, hirdessétek meg az új Magyarországot.
Nem lesz üres a tornyod, ne félj, harang, ne félj, szívünk ott fenn dobban, egy még szebb tornyodért. Szabadság lesz a tornyod, ne félj, harang, ne félj, add hát kölcsön nyelved, dörgéssel beszélj. Úgy élünk tovább, ha most mind meghalunk, a szabadság Istenéhez ágyunkkal imádkozunk. Álmodtam az éjjel, puszta lett a világ, 100 000 sírhantra nem került világ. Álmodtam, hogy hősanyák fiúkat síratták, s tiltva volt az ünnep is, mikor győzött a szabadság. Győzni fogunk, ha itt már a seregben ágyúál, az úsítós harang is egyszer a tornyába visszaszáll. Elfeledjük majd lassan a harcot, vérözönt, a béke minden ágyút harangára szól. Kossuth Lajos azt üzente, elfogyott a regimentje, ha még egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni, éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Ez édeső Marikára, Kossuth Lajos kalapjára, valahány cseppes ikrája, annyi áldás szálljon rája, éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Bécsvárában sír a német jaj, Bécsvárában könnyen éli baj, Gussa németnek alanyra hetek óta, áthajlik a Kossuth nóta. Zöld a szalon, ég a gerja haj, barna kislány kongatja jaj, hol elhagyja, hol togatja, hol megnyújtja, csak a szívem szomorítja. Esik az eső, ázik a hevedet, gyenge lábamat szorítja a rendet, máshol lekötés szorítja a lovamat, nehéz szarabék nyomja a vállamat, máshol lekötés szorítja a lovamat, nehéz szarabék nyomja a vállamat, megjött a levél fekete pecséttel, megjött a muszka 100 000 emberrel, 400 ágyúval áll a harc mezején, így hát jó anyám, elmasírozok én. 400 ágyúval áll a harc mezején, így hát jó anyám, elmasírozok én. A forradalmat indító március 15-e jelképileg a kivívott szabadság megőrzésének és az elveszett szabadság visszaszerzésének szimbóluma. Szabadság! A szabadság olyan, mint a nap. Olyan, mint a szellem. Olyan, mint egy mosoly. Olyan, mint egy simogatás. A szabadság biztonság. A színe aranysárga, rozsda, barna, meg boldog. És kék, mint a tavaszi ég. Szabadság olyan, mint egy csatornvilág. Szabadság azt jelenti, hogy felemelt fejjel jársz. Azt jelenti, hogy az emberek szemébe nézek.
Azt jelenti, hogy szabadon választhatok barát. A szabadság azt jelenti, hogy bátran nevettetek és sírhatok. Szabadság azt jelenti, hogy üdöthatok, ami hány. nyárvégi napjai a magyar történelmének talán legszebb napjai voltak. A szabadság, amiről Európa közepén egy költő és vele egy nép álmodott. A szabadság ige elbukott. Nem felejthetjük el soha hősöket és tetteiket. Az ő hazaszeretetük emlékeztessen minket arra, hogyha életünk most már szabad, mint a madár, otthonunk csak egy van. Szeretnünk kell a hazát.
Műsorunk zárásaként kérem, énekeljük el a szót.